Dear readers, kedves olvasók, I want to start by saying how deeply honored I am to have been asked to deliver this address, and especially so in a year when a Hungarian writer took home the Nobel Prize for Literature. Because, of course, while I may also have won an award, I am not in any simple sense a Hungarian writer. The fact that I'm speaking to you today in English does rather give that away. Kedves olvasók, hadd kezdjem azzal, milyen nagy megtiszteltetés, hogy engem kértek fel a megnyitó beszéd megtartására. Ráadásul azután, hogy egy magyar író kapta meg az irodalmi Nobel-díjat. Mert az persze igaz, hogy nekem is jutott egy jelentős elismerés, viszont a szó bármiféle leegyszerűsített értelmében véve, én nem vagyok magyar író. A tény, hogy itt és most angolul szólok önökhöz, eléggé árulkodó. Hungarian writers write in Hungarian, which is not something that I do and not something, sadly, that I would be able to do. And I do want to thank you for your generosity and forbearance in putting up with me speaking to you today in a foreign language. But while the fact that I'm speaking to you in English points in one direction, the name on the books obviously points in another, or at least it points to the complexities and ambiguities of the situation, because the situation is indeed complex. Magyar írók magyarul írnak, én pedig nem. Sőt, bármilyen sajnálatos, nem is lennék rá képes. Itt szeretném megköszönni nagyvonalúságukat és türelmüket, ha elnézik nekem, hogy idegen nyelven beszélek önökhöz. Ám miközben az, hogy most angolul szólalok meg, bizonyos irányba mutat, a könyveimre nyomtatott név kétségkívül más irányt jelöl, legalábbis rávilágít a helyzet bonyolultságára és kétértelműségeire. Mert a helyzet, tagadás, bonyolult. Hungary has, in many different ways, played an extremely important part in my life. In some ways, a decisive part. It might surprise you, for example, to hear that I was first actually paid for writing something here in Hungary. For a few months, I worked for Magyar Radio's shortwave English language service, which I think was known as Radio Budapest. Mostly I was just reading things that other people had written. My native English speaker's voice was, ironically enough, my main asset there. But I also wrote a weekly piece myself, a sort of impressionistic account of my experiences of and association with the country. Magyarország a legkülönfélébb módokon rendkívül fontos szerepet játszott eddigi életemben. Bizonyos értelemben döntő szerepet. Például lehet, hogy meglepi önöket, ha elmesélem, életemben először itt, Magyarországon kaptam honoráriumot azért, hogy írtam valamit. Néhány hónapig a Magyar Rádió rövid hullámú adásánál az angol szekcióban dolgoztam. Ha jól emlékszem, Radio Budapest volt a neve. Legtöbbször mások által írt dolgokat kellett felolvasnom. A sors iróniája, hogy legfőbb erényem anyanyelvi angol kiejtésem volt. De magam is írtam hetente egy cikket, aféle impresszionisztikus beszámolót az országgal kapcsolatos élményeimről, a kötődésemről. Unlikely as it may seem, my boss and benefactor at the radio was a good-natured, avuncular, Scottish communist called Charlie Coots, who had arrived in Hungary full of youthful idealism in 1956, when most people were going the other way. When I knew him, he was older, wiser, and sadder. He had a dome-like bald head, heavy-framed glasses, and a slow, unhurried, deliberate way of moving. Or at least that's how I remember him. It was a long time ago. Hangozzék bármi valószínűtlenül is, a főnököm s egyúttal pártfogóm egy kedélyesen atyáskodó skót kommunista volt, név szerint Charlie Coots, akit ifjonti idealizmusa 1956-ban Magyarországra hozott. Akkoriban a legtöbb ember az ellenkező irányt választotta.
Amikor megismertem, már idősebb, bölcsebb és szomorúbb ember volt. Boltozatos, kopasz koponya, vastag keretes szemüveg, lassú, megfontolt mozgás. Legalábbis én így emlékszem rá, hosszú idő telt már el azóta. Our association only lasted for a couple of months, but he communicated to me as we said goodbye his confidence, his conviction even, that I would write books in the future. And it was one of those comments from some kind of authority figure that sticks in a young mind and establishes itself there as a kind of truth, something that has the power to affect what happens later and elsewhere. That was in 1992, here in Budapest, in Brody Sándor utca, in the lobby of the old Magyar Radio building, which I don't think is there anymore. I was 18 years old. But that was, of course, far from my earliest experience of this country. Együttműködésünk csak pár hónapig tartott, de amikor búcsút vettünk egymástól, közölte velem, bízik benne, sőt meg van győződve róla, hogy a jövőben könyveket fogok írni. Az efféle megjegyzések, és különösen tőle, aki mégiscsak szaktekintély volt, bevésődnek egy fiatalember elméjébe, és egyfajta igazságként őrződnek meg, melynek az ereje képes befolyásolni azt, ami később és másút történik. Mindez 1992-ben esett meg itt, Budapesten, a Bródy Sándor utcában, a rádió régi épületében, a pagodában, amit azt hiszem már leromboltak. 18 éves voltam. Természetesen korán sem ez volt az első benyomásom az országról. I think I was first here in 1977 or 78, the late 70s anyway. I have vivid, albeit highly fragmentary memories of those early visits, the sort of childhood memories that have the simultaneous vagueness and intensity of recollected dreams, that are a sense of atmosphere more than anything else. And the same could be said of other visits throughout the 1980s. There were summers at Balaton. There were Christmases in panel apartments in Pécs. There were glimpses, in other words, of a Hungarian childhood that I did not actually have myself. Úgy emlékszem, 1977-ben vagy 78-ban jártam itt először. Mindenképpen a 70-es évek végén. Élénk, jól lehet nagyon töredékes emlékeim maradtak a korai látogatásaimról. Gyerekkori emlékek ezek, hasonlóak a felidézett álmokhoz, egyszerre elmosódottak és intenzívek. És mindenek előtt a jellegzetes hangulatuk maradt meg. Ugyanezt mondhatom a 80-as években tett látogatásaimról is. Balatoni nyaralások, karácsonyozás pécsi panellakásokban. Villanások ezek, ha szabad így mondanom, egy magyar gyerekkorból, amely valójában nem adatott meg nekem. I came here on my own for the first time in 1991, interrailing around Europe with a school friend, an episode that itself provided the material, or at least the context, for a section of my book, All That Man Is. And then there were those months in 1992 that I spent working at the radio, and where Charlie Coots implanted in my head the idea that I might one day be a viable writer. The visits became more sporadic after that. Although it was by chance in a shabby internet cafe in Pécs in the autumn of 2006 that I received the life-changing email telling me that my first novel had found a publisher. 1991-ben jöttem először önállóan egy iskolatársammal interréleztünk ide-oda Európában. Ez az epizód adta az anyagát, vagy legalábbis a kontextusát Minden, ami férfi című könyvem egyik részének. Azután eljöttek az említett 1992-es hónapok, amikor a rádióban dolgoztam, és Charlie Coots bogarat ültetett a fülembe. Eljön még a nap, amikor komolyan vehető író leszek. Utazásaim ezután szorványosabbá váltak, igaz,
2006-ban véletlenül épp egy lepukkant pécsi internetkávézóban olvastam el a sorsfordító e-mailt arról, hogy az első regényemet elfogadta egy könyvkiadó. Then, of course, more recently, I actually lived here for some years. For quite a few years, in fact, which only makes my inability to deliver this address in Hungarian the more embarrassing. All of those experiences, from the memories of early childhood to things that happened just a few years ago, somehow find their way into the novel that was published here in translation last month, Flesh, or Test. And without them, there is no question that that novel would not exist. It is, without any doubt, a product of my experience of this country accumulated over such a long period of time. And I'm told that the novel, in a sense, repays that debt by reading in translation almost like a book that might have been written by a real Hungarian writer in his native language. Később persze, már a nem olyan távoli múltban valóban éltem itt néhány évig. Tulajdonképpen egészen sokáig. Ennek fényében még kínosabb, hogy ezt a beszédet nem tudom magyarul elmondani. Az összes itteni élményem, a kora gyerekkori emlékektől az alig pár évvel ezelőtt történt eseményekig, így vagy úgy, de beszivárgott a magyarul a múlt hónapban megjelent regényembe, a Flashbe, vagyis a Testbe. Nem vitás, hogy nélkülük a regényem nem születhetett volna meg. És egyértelmű, hogy a könyvem a hosszú idő alatt Magyarországon felhalmozott élményeim terméke. Úgy hallom, hogy a regény bizonyos értelemben kiegyenlíti nyelvi adósságomat, mert fordításban olvasva majdnem olyan, mintha egy igazi magyar író írta volna az anyanyelvén. So I think that despite the fact that I'm not a Hungarian writer, this is, in some eerie, elusive, ghostly sense, a Hungarian book. Or at least a book that exists in a grey area between Hungary and somewhere else. As in a way I do myself. I am a typical emigrant's child, born and raised elsewhere, unskilled in the language of the old country, and in some permanent way an outsider here. Emiatt azt hiszem, annak ellenére, hogy nem vagyok magyar író, a Test a maga titokzatos, megfoghatatlan, kísérteties módján valahol magyar könyv. Vagy legalábbis olyan, amely Magyarország és egy másik világ közötti szürke zónában létezik. Ahogy tulajdonképpen én magam is. Jellegzetes emigráns gyerek vagyok. Másút születtem, másút neveltek fel, az óhaza nyelve nem megy, és tulajdonképpen örökös kívülálló vagyok itt. There is in my case a slightly more unusual feature, however, in that I not only have a Hungarian parent, I also have Hungarian children who are natives of the country and native speakers of the language in a way that I can never be. Esetem annyiban szokatlanabb a többinél, hogy nem csak az egyik szülőm magyar, nekem a gyerekeim is magyarok. Itt nőnek fel a hamisítatlan helybeliek, anyanyelvi beszélők, amilyen én már soha nem leszek. And so it feels more and more like I'm a sort of one generation anomaly, preceded and succeeded by Hungarians, while not being a proper Hungarian myself. A sort of detour, an oxbow lake, an insider-outsider, semi-detached, not quite at home anywhere, which is, I suppose, the perennial position of the artist. Emiatt aztán egyre inkább úgy érzem, afféle egygenerációs rendellenesség vagyok. Az elődeim és az utódaim is magyarok, csak én magam nem vagyok rendes magyar. Csupán egy varga betű. Holt ág. Benfentes kívülálló, aki ide is tartozik, meg nem is, aki sehol sincs igazán otthon. Ami, azt hiszem, a művész örökérvényű pozíciója. And on that note, I declare the 97th edition of the Book Week open. Thank you. No need to translate that.